vagyok Peppa. Ő pedig az öcsém Zsoli. Íme az anyukám. És itt az apukám. Peppa malac. A kis kertészek. Peppa és Zsoli nagymami és nagypapi kertjében játszik. Nagyapi, kapd el! Kapd el! Ó! Hát ez meg mi? Dino bácsi! Grrr. Egy kölyök dínó! Nagyapi, te mit csinálsz? Elültetem ezeket a magokat. Magokat? Mire jók a magok? A magokból lesznek a növények. Csinálok egy kis gödröcskét, és beleteszem a magot. Majd az egészet betakarom. És megöntözöm. A kertemben minden növény ilyen aprócska kis magokból kelt ki. Ez a nagy almafa is. Ó, igen. Ez a pici magocska először kicsi almafává fejlődik, mint ez. Aztán a kis almafából egyszer csak hatalmas nagy fa válik, mint ez. Ó! És az alma közepében még több magot találunk. Hogy még több fánk legyen. Eltaláltad. Nagyapa, nagyapa, én is akarok ültetni. Mit gondolsz, egy epermag jó lenne? Igen, nagyon. Ebből a magból egyszer egy csinos kis eperpalánta lesz. Először ás egy kis gödröcskét. Beleteszem a magot, és betakarom földdel. Megöntözem neked a magot? Nem, majd én megöntözöm. Jó. Már csak ki kell várni, amíg megnő. Peppa és Zsoli azt várja, hogy kinőjön a növény. Nem történik semmi sem. Türelmesebbnek kell lenned, Peppa. Majd csak sokára lesz belőle szamóca. Peppa, Zsoli, ideje indulnunk. De még megvárjuk, míg kinő az eperpalántám. Szerettem volna epret uzsonnázni. Ne aggódj, Peppa. Ha legközelebb jöttök, már biztosan kibújik a földből a növényke. És leszedhetjük az epreket. Igen. Gyere, Peppa! Szervusz, nagypapi! Szervusz, epermag! Nagyapi nem felejtette el Peppa epermagját. Pár nap múlva egy aprócska kis növény bújik ki a földből. A napok múlásával lassan egyre nagyobb lesz. Aztán egy nap Nagyapit kellemes meglepetés éri. Eper! Nagyapa, itt vagyunk! Peppa és Zsoli átjött játszani. Nagyapi, megnőtt az eperfám. Igen. Nézd! Ó, szamóca! Köszönöm, nagyapi! Nagyapi, ültethetek mást is? Igen. De most Zsoli választja ki, hogy mit. Igen, válaszd ki, Zsoli. Válasz, egy répát. Nagyapi, szerintem Zsoli répát akar ültetni. Zsoli, tényleg répát fogsz ültetni? Nem. Akkor mit termesztenél? Zsoli megint kitalált valamit. Dino bácsi! Zsoli egy nagy dínófát szeretne. Buta Zsoli, a dínok nem is fán nőnek. Dino bácsi! A színdarab. Peppáék csoportja egy színdarabot ad elő. A címe Piroska és a farkas. Minden gyerek játszik a darabban. Otthon próbálnak.
Peppa játsza Piroska szerepét. Mama malac varta a jelmezt. Papa malac segít a szövegben. Rendben, Peppa. Mit mondasz? Én vagyok a kis Piroska. Nagyon jó. És aztán? Meglátogatom a nagymamámat. Meglátogatom a nagymamámat. Bravo, Peppa! Dani kutyus játsza a gonosz farkast. Ebb nagyapó és a mamája segítenek neki. Én vagyok a gonosz farkas. Nem mosolyogj, Dani. Nem vagy elég ijesztő. Figyelj csak rám, Dani. Én vagyok a gonosz farkas. Mindenkit felfalok. Látod? Igen, nagyon megijedtem. Pedro Póni lesz a vadász. Ő menti meg Peppát a gonosz farkastól. Én vagyok a vadász, és... Pedro kicsit szégyellős. Hey, mondd ezt. Elüldözlek innen, te csúnya, gonosz farkas. Menj innen, te gonosz farkas! Nagyon jó, Pedro. Rebeka Nyuszi lesz a nagymama. Mit mondja Kanyuska? Lássuk csak, a darab elején a gonosz farkas bezár a nagy szekrénybe. A mese végén pedig jön a vadász és kiszabadít. Mondd azt, hogy köszönöm. Köszönöm. Nagyon jó, Rebeka. Minden szülő eljött a bemutatóra. Hölgyeim és uraim! Köszöntök mindenkit a Piroska és a farkas előadásán. Hadd mutassam be a színtársulatot. Kérem, kérem, a kis színészeink érdekében ne fényképezzenek. És most kezdődjön az előadás. Nagymama otthon van. De ki a látogatója? A gonosz farkas vagyok. Ügyes vagy, Dani! Ó jaj, Dani elfelejtette a szövegét. Nagymama, most bezárlak a szekrénybe. A szekrénybe veled. A gonosz farkas úgy tesz, mintha ő lenne a nagyi. Én lennék a kicsi Piroska. Látogatóba megyek a nagyihoz. Bravo, Peppa! Papa, most még tilos fényképezni. Hoppá, bocs, Peppa. Folytasd! Meglátogatom a nagymamámat. Ó, nagyon megváltoztál, nagymama. Milyen nagyok a szemeid. És mekkorák a fogaid. Hű, te tényleg nem a nagyi vagy, hanem a nagy gonosz farkas. Segítség, segítség! De nézzék csak, ki érkezik, épp időben. Pedro a vadász. Segítség, segítség! Épp időben. Pedro a vadász. Pedro kicsit szégyellős. Pedro, szeretnéd, ha én is veled mennék? Igen, kérem. Te a gonosz farkas vagy. Megmentettelek, nagymama. Köszönöm. Pedro, nagyon ügyes voltál. Majdnem annyira, mint én magam. Malackák! A magyar változat a Laborfilm Szinkron Stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit. Malackák!